kihagyja a közönséget. Maradjál, mert kapsz egy inyektort a seggedbe. Na, mi van? Megnyúlt a arca rémületébe. Nem látott még okos ember. Ugye? Hát nem, hát de. Na kérem, Besenyő MMIV István, aki vagyok. Azaz, Besenyő, má megint igazam van István. Elmondanám önöknek, tiszta becsületes arccal, kerek szívvel kérem szépen, hogy má megint igazam van. De már megint nem csak most. Hát most persze, hogy igazam van. Na de amikor jöttem, kérem, mennyire volt igazam? Nagyon! Itt emlékszem! Itt egyszer nagyon igazam volt, itt innen jöttem, kérem, itt megint igazam lett. És ahogy itt jöttem, végig igazam volt, ez 3. A végiget egynek vettem. És amit meg most mondok, az a 4-re igaz. Hát nem igaz? Hát de. Igaz? Jó mondom? Nem, de. 5. Jó mondom? Nem, de. 6. Annyi szó van igazam, hányszor csak akarom, ha nem? De. Magunknak is. Azért ez még mindig csak 7-1. Ugye egyszer volt. Na kérem, nem azért mondom, ténylegesen, mert engem nem érdekel. Én itt elmondanám. Nem érdekel, nem is érdekelt régebben se. Most pláne nem érdekel jövőre, meg mit mondjak, kérem, hát honnan tudja? Fog engem a jövőbe valami érdekelni? Hát normális. Hát arra nem tettek garanciát, hogy majd a jövőbe az érdekelni fog. Hát normális, azt se tudom, miről beszélek. Hát akkor mi érdekeljen? Hát normális. Hát nem is mondok semmiről semmit, kérem. Hát akkor miért érdekeljen? Az, ami a semmi. Én magam mondom, hát már eleve nem érdekel. Hát normális. És főleg azt kérem, hogy valaki, akárki vagy bárki. Mert felőle, akárki lehet bárki, kérem, vagy a bárki lehet akárki, engem az még mindig nem érdekel. Sőt, össze is keveredhet akárki bárkival, csak fúj ne legyen. De ha fúj, az gusztustalan, kérem, de engem nem érdekel. Mi gusztustalan, mi nem, kérem, miért érdekelne? Normális. Mi vagyok én? Na azért mondom, itt most, amit viszont eljöttem, ténylegesen. Besenyő MMMM István. Aki vagyok, azaz, Besenyő mindenkinek mindent megmondó István. Elmondom önöknek, mindenkinek mindent megmond. Na de nem most. Hát most hogy lehetne most mondani a minden? Hát a minden az sok. Hát a soknál több, kérem. Hát hogyha nagyon sok valami, azért még az sem minden. Vagy ha azt mondom, hogy a soknál sokabb, még azért csak marad valami kicsi, ami abban nincs benne, de az még ugyan mindenben mindig benne van. Igaz? Hát normális? Hát ne várja el tőlem, hogy most mondjam a mindent. Hát hogy képzelj? Pont amikor most mondom, az pont azt mondom, hogy most. Tehát oda nem fér bele minden. Hát épp annyi fér bele, hogy most, ugye? Kész, vége van. Hát hogy lett mindent normális? Hát ráadásul el se kezdtem mondani a mindent. Még most ez nem az. Ez nem az, amit majd mondok. Hát majd mondom azt a sok mindent, de ezelőtt. Hát ez oda elé bekúszik, tömörödik, kérem, ahogy most mondom. Időbe csúszik el az a sok majd, amit majd mondok. Na de ugye hogy lett, amit majd mondok, most mondani? Mert pont most mondtam, hogy most. Hát normális. Hát ne várjon el ilyet tőlem. Hát azért egyelmezze magát. Na kérem, viszont ami ellen, odaállok. Amire kérem, ami ellen, de teljesen. Besenyő KKF István, aki vagyok, azaz Besenyő kozmetikai kérdéseket feszegető István. Elmondanám, hogy feszegetem a kozmetikai kérdéseket. És joggal kérem. Olyannyira joggal, hogy sőt, Besenyő KKJF István, aki vagyok. Azaz kozmetikai kérdéseket joggal feszegető István.
Valaki rájött, hogy mi a hiteles, kérem. Itt most ténylegesen elmondanám, és vegyük kozmetikailag a Margitot. Hát milyen ez a Margit? Hát persze kozmetikailag. Elmondom önöknek, kérem, de ne botránkozzon meg senki. Múltkor szólok a Margitnak. Margit! Hova mész? De mit mond? Hogy megy lábat förtelemíteni. Lábat förtelemíteni? Normális. Hát a Margit lába már eleve förtele. Hát mit kell azon még pluszba förtelemíteni? Főleg a szagélmény. És ezért a Margit nem csinál semmit, kérem. Ezt én látom. Mindig csak így csinál, kérem. Soha nem csinál a lábával semmit. Nem babrál vele, nem matatja a lábát, nem módosítgatja. Aztán mégis büdös. Ha mit kell még pluszba rajta förtelemíteni? Normális. Te tudtál? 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 Hogy mit csinálnak a kozmetológiába? A förtelemítő brigád! Tudják? Ha megfogják a embert, és bekenik a ember lábát forró viasszal! Úgy állott, mint a gyertya! Hát jó, hogy meg nem gyújtsák már a lábát! Hogy recegen robogva égen a lába, normális! Hát hülye az ilyen, kérem! Égő lábbal! Na de hát arra egy nadrágot nem lehet felhúzni, kérem! Hát leég a gatyája a hülyének. Hát normális, hát égő lábra nadrágot. Kérem, hát ez szánalmas. Hát égő lábra ne húzzon nadrágot. Hát ott áll megpörkölődve, mint a disznó. Tudta? Tudta? Nem tudta. Úgy látszik, nem tudta. Hogy a disznó halmozott a hátrányos helyzetű. Hát kezdődik azzal, hogy a disznó már eleve le van ölve. Hát azért az elég nagy hátrány. Hát abban már nehéz előnyt kovácsolni. Ráadásul megfogják a disznót, megpörkölik, aztán ledarálják, aztán visszatöltik a saját belébe. Tehát hiába mondják már rá, hogy kolbász. Hát nem túl nagy vigasz. Hát gondoljon bele maga is, ott áll ledarálva belébe visszatöltve, hogy jönnek a rokonok. Kolbász! Na de hát hogy koccintelünk? Vagy ha este jó lesz a hangulat, és játsszák a aktivitist. Hát mit tud ilyen elmutatni? Hát csak az, hogy kolbász. Hát az nagyon unalmas úgy a játék, ha valaki csak mindig azt tudja mutatni, hogy kolbász. Hát az már úgy nem is activity, kérem. Az passivity. Na ezért nem kell a lábat förtelemíteni, most megtudták. Viszont tovább megyek, kérem. Mert valami nagyképű, gőgös dolog, beképzelt a illető, kozmetikailag kérem, ön hit? Szemhéjtus. Persze. Szemhéjtus. Miért kell az ember szemhéját külön zuhanyozni? Nem alkoszos az a szemhéj, kérem, hát normális. Vagy az is ilyen hülye, hogy túl gyorsan pislogott, és akkor megizzadt a szemhéja, rárepült a házikoszt. Normális. Hát milyen beképzelt az ilyen? De tovább megyek, kérem, mert van, ami az egészségre káros. És nem csak, hogy káros, kérem, de nincs is úgy. Bőrradír. Normális. Hát bőrrel nem lehet radírozni, kérem. Hát kenődik a bőr. Ha próbálja ki, menjen oda rokonához, ismerőséhez, vigye a könyökét, radírozzuk ki ezt a betűt. Maszatolódik. Normális, vagy bőrkabát.
Bőrkabáttal radírozni a számtalan leckét. De hát elszakad a papírat, egy kettes nap a hülye. Vagy a strandon oda megy a heverő nudistához, kivág gyorsan a oldalából egy radír, rohan el vele, és akkor jön a Lukas oldalú nudista, hogy adja vissza a radíromat! Normális! De kérem, most még tovább megyek, mert valami kegyetlen, gonosz dolog. Ami kérem, borzalmas horror! Szemceruza! Borzalom! Borzalom! Elgondolni is rossz! Hogy valakinek addig hegyezik a szemét, amit ceruza nem lesz belőle! De hát az fáj, kérem! Hát kínlódik a illető! Ráadásul nem éri meg. Semmi értelme, kérem, ha lássa be. Hát hova rajzol azzal? Ma nem is látja a papír! Mitől látás?